A 3 liter tej kihívás Bencével, ott van 1 liter, és ott van még 2. És pontos idő. Geci, hülye vagy? Van 1 órája. A mélytor. Magyarországon. Neki vetkezik már az emberünk, már felét megitta. Egy liter tej, maradt még 2. Hopp, indul a második. Ima. Nem tudok rázomolni az órámra. Legyen már fél óra. Kezd off-val lenni az emberünk. De már csak 3 vagy 4 korcs van abban. Nagyon se küld le. Hamar túl lesz el rajta. Gyere. Ége. Ennyi. 2 liter megvan. 1 maradt. Meg lesz, geci. Na, mindegy. Harmadik. Már nem kell sok. Meg lesz. Meg lesz, érzem. Úgy nem meglendítetted. Csak nem vettem fel, bazd meg. Mennyi van még, fele? És még van. Most van 20 és 37. 17 perc. Közben bazd meg le fog merülni és nem tudom fölvenni, szóval geci. Be kell pörögni. Be kell pörögni. 10 perc. Akkor most kell ráigyel, geci. Nem baj, ha egy szó. Gyerünk! Mennyi van még, nem mutasd? Ne, geci, azt hittem a hány. Nem büdöset fingottam, gyorsan itt meg már nem Azt hittem a hánysz, bazd. fogok hányni most. Mutasd. Már semmi. Így le gyorsan. Nagyon büdöset fingottam, mondom. Nem áll, geci. Hadd az oda, hány szakarszba. Gyorsan, az... Gyerünk utána. Nem áll, ne hagyjad már. Ez rosszabb, mint a piam. Jajjaj. Lent van? Basz meg! Nem ment az egész. Megittad. Ennyi, megvan a 3 liter tej challenge. Hétfőn fizetem a gíroszt. Bence, nyugi. Ott egy nyugta, hozz ide, hagytad, hogy jaj. Kiányod utána, sokkal jobb lesz videóban is ez volt. Ott egy nyugta, hozz már ide. Hozz már ide, bazd meg. Én is hányni fogok, ha nagyon sokat tettem az éteket. Kicsit bonst ki, valami. Keressél már meg valamit, bazd meg, elfelejtettünk zsepét hozni. Jobb már? Jobb? Jó? Na ennyi, megcsináltad a 3 liter tej challenge-et. Azt itt hagyjuk, geci. Ott van. Ezt már nem veszem.